I give now the floor to the last speaker, the Secretary General of FEAR. Please, Ulrich, make your statement. Dear comrades and friends, because of time, I will be very short. It's unusual for me, but normally I do it a little bit more longer, but I don't want to bother you. First, az időhiány miatt nagyon rövid leszek, ami tőlem szokatlan. First, a technical information. We want to make a brochure of this important conference and the content. Everybody who is interested that his content, his speech, what he have been done or what he should have been done, but because of the time not could do, want to print it, please send a text electronical to MEASZ. Please also in English translation, because Hungarian is not very familiar to me. Tehát először egy technikai információ, hogy egy kiadványt fogunk készíteni a konferenciából, tehát hogyha valaki szeretné, hogy a beszéde megjelenjen ebben, akkor azt küldje el a MEASZ-nak, és hogyha magyarul volt a beszéd, akkor legyen szíves az angol fordítást is mellékelni. And you heard it, because I made the mistake to say MEASZ instead of MEASZ. I have been corrected, thanks for the help. We want to have a message of this conference to the end. A message what is not mean as a common statement what we discuss about the topics, but we send a message bringing the topics and the content we heard this afternoon to the public. This message should be done in Hungarian and also in English language to the international level, so everybody can use it for their communication. Szeretnénk a konferencia végén egy üzenetet közvetíteni az emberek felé, ami nem közös állásfoglalás lesz, hanem csak üzenet, ami magyarul és angolul is meg lesz, és mindenki szabadon terjesztheti. Of course we did not this message in the moment, we prepared it, but I followed the conference and all the interventions, and I saw most of the content was integrated here, so it is a quite good decision to do that. Persze erről nem beszéltünk, így nem beszéltük meg a tartalmát, de ahogy hallgattam a beszédeket, nagyjából mindegyik így ugyanazon a vonalon volt, úgyhogy nagyjából valószínűleg összefoglalja azt, amit a résztvevők gondolnak. In the first parts we will describe the conference and also some of the content we have heard by regional aspect, especially of course the Hungarian situation. I do not want to read it because you heard it this afternoon, so it would be repeating. Az elejét most nem fogom felolvasni, mert ez arról szólt, hogy mi volt ez a konferencia, és milyen előadások hangzottak el a különböző országokkal kapcsolatban, és különösen Magyarországgal kapcsolatban. I only want to present the both last two statements on the end. The first I will prepare and present it. Tehát csak a befejező két állítást szeretném most felolvasni. The participants of the International Anti-Fascist Conference call upon all Democrats, sorry for that, the day is long, to be aware of populist right-wing promises to the real challenges, to the real threats to our lives. Tehát minden demokratának felhívjuk a figyelmét, hogy tudatosítsa magában azokat a populista üzeneteket, amelyek leegyszerűsített válaszokat kínálnak a valódi problémákra. These includes impoverishment, hunger, neglect of climate change, the environmental policies that makes families, climate, refugees problems, the privatization of healthcare, where millions are being squeezed out of the quality health care, the health problems associated with the poor health, the epidemic and the historical, literal and cultural in education, such as shifts in emphasis in education.
És ilyen problémák például ugye az éhezés, a szegénység, a klímaválság és ezzel kapcsolatos problémák, illetve környezetvédelmi politikák, illetve az egészségügy privatizálása és ennek hatására az egészségügyhöz való hozzáférés megnehezedése, illetve az oktatáshoz való hozzáférés problémája. The participants of the International Anti-Fascist Conference call the civil society, the Organization of Veterans and Today's Antifascists, the trade unions and other influence structures to be aware of the danger and to build networks and movements to be active. A civil társadalmat, a szakszervezeteket, a civil szervezeteket pedig felhívjuk arra, hogy legyenek tudatában a fasizmus veszélyének, és építsenek hálózatokat, működjenek együtt. Such networks must be open for all people. They are willing to defend democracy, freedom and all the political and social rights of the human beings in all respective countries. Az ilyen hálózatoknak pedig nyitottak kell lennie mindenki felé, akik a szabadságot, az emberek politikai és szociális jogait védelmezik bármelyik országban. We warn the peoples of Europe and the world to stand firmly against the right-wing extremism wherever they live in the world. Azt akarjuk, hogy az emberek Európában és az egész világon szembe helyezkedjenek a szélső jobboldali extrémizmussal. I think this is a message we can bring from this conference to the public, to the Hungarian public, but also to the international public too. And I thank you for audience and thank you for the support. So we can do this with clear words, but because you gave us the information and the statements. Azt gondolom, ez egy olyan üzenet, amelyet terjeszthetünk Magyarországon és szerte a világon, és köszönöm nektek, hogy hozzájárultatok itt a konferencián tartott beszédeitekkel ahhoz, hogy ez létrejöjjön. Dear friends, we want to thank you very much for your attendance, for your participation, for your patience. I also want to express my appreciation for the assistance given to the organizers of this conference by the MEASZ itself, obviously, FIR, and the municipality of Zugló of Budapest. Nagyon köszönöm a türelmeteket, hogy itt voltatok ezen a konferencián, és szeretném megköszönni külön a szervezőknek, a MEASZ-nak, a FIR-nek, illetve a Budapest önkormányzatának, és a Zugló önkormányzatának. And lastly, I want to go back to the very first moments of our presence this afternoon, making a reference to the poem that we heard at the very beginning. The poem, the title of which is, and these are my last words before you leave, "They are coming." Thank you. És szeretnék visszautalni arra a versre, amit a délután hallottunk, és annak a címére, hogy jönnek.